Miért is jött létre ez a rendezvény, arról mondanák pár szót. 10-15 évvel ezelőtt nagyon sok időst megkerestem, és kértem tőlük, hogy mondják el, hogy mit jelent számukra a busoljárás. És nagyon érdekes dolgokat hallottam, amiket természetesen rögzítettem is kamerával. Gábor, majd megkérlek, tedd be a Szarcsán-Bugreg beszélgetést. Abból egy kis rövid mozzanatot, részletet. Az első legelső. Erről egy kis részletet. A mohácsi Sokac lakosság Kebelén maradt meg. Itt a másik nemzetiségek nem igen ápolták, hanem a Sokac lakosság, ez horvát, hogy is mondjam, etnikai csoport, és ők honosodták meg itt, mert ők ilyen tanyasi lakók voltak, és a szigeten laktak általában tanyákon, és a monda szerint az van, hogy hát a törököket ezzel riasztották el, mikor jöttek ugye a mohácsi vész után a törökök, ilyen rabló hadjáratot végeztek egyes ilyen portyázó csoportok. Mert összeszedték a jószágot, összeszedték a gyerekeket, a lányokat hárembe vitték, ugye, a fiúkat meg Janicsán ugye összeszedték. És ugyanúgy a gabonát összeszedték, és a lábon járó jószágot. Na most, hogy hát valahogyan tudjanak védekezni, ugye itt katonaság nem volt, hanem akkor beöltöztek ilyen torz maszkokba, ami hát vele járt, hogy volt, hogy is mondjam, buzogány, meg ilyen szúróeszközökkel, ami ma is még megmutatják a busok, ugye a felvonulások alkalmával, és ezzel próbáltak védekezni, mert a tanyákon ugye voltak ezek a nagy harangok, ilyen állati harangok, azzal adtak egymásnak jelt, hogy na, jönnek a törökök. Ez a monda szerint, ugye, és mink ezt tartottuk meg idáig, mindenki próbálta ezt már megcáfolni, hogy ez nem így van, meg amúgy van, de semmi újat és jót nem tudtak mondani, tehát ez maradt az, ami hát bennünk tartja még az akaratot. Még egy kis riportot beteszünk most. Szajcsán Anus nénénél jártam. Ugye ezt az előző felvételt, ezt nem én készítettem, ezt a Földarca stúdió. Szigetbe fölöltöznek, tudtak szabadulni az öregékra. És szigetbe fölöltöztek az öregek, amit találtak. Állatokat is haladtak, hogy valahogy megszabaduljanak a török uralomtól. És ugye rányobadások voltak a törökök, és azt hitték, hogy jönnek a szellemzőek, valami földön túli lények, vagy nem tudom micsodák, és megfutamodtak, és elrepeté jöttek a Duna felé, ugye a Duna felé irányultak meg végül is, ott a Kanda, ami Kanda Bég volt a szigeti vezető, a török Kanda Bég. Azért hívják Kandának azt a kis folyót, ami a végében van, a föld végében, ott szállította a buzát le a Dunába. Mert a Dunával jött a hajó, ugye fölkapták, és akkor így szállították, de nem tudták, hogyan a szigetről, hogyan szállították, összeszedtek mindent, amit elmondtak. És olyan víz volt, hogy nem volt nagy hajó, de kis ilyen tudta, hogy fél évre szállították az, amit ők elvettek a néptől, mert végül is itt ugye jobbári uralom volt, amikor a törökök itt voltak. És a magyar nép az elnyomott. De mindig szedtek, adót vagy nem tudom mit, és akkor megfutamodtak, amikor látták ezeket a szörnyetegeket jönni, és nem volt új a bunda, az állat, a minden, nem volt új, a legcsúnyább, a legöregebb, az, amit találtak. Tehát azért van ilyen állati bőrökben, meg ilyen, nem volt, mikor most is egy új bunda legyen. Soha nem volt. Hát ugye több verziót hallottuk most a török történetre.
legenda, nem legenda, valóság. Korábbi előadónk is, Pávkovics István is nagyon részletesen elmondta, hogy neki mi a véleménye, és vannak közös pontok. Igazából az a kérdés, hogy mi lesz a jövő buszonjárása, hova jutunk. Tehát ugye most már ott tartunk, hogy színpadi produkciók vannak, és nem azzal foglalkozunk, hogy mi volt a hagyomány. Nem megyünk vissza a múltra. Nagyon jó volt ez a 41-es felvétel, ahol bemutatja azt, hogy hogyan öltöznek be a sokaclányok, a busók. Tehát ezt valahogy úgy érzem, hogy meg kéne jeleníteni, és az utókornak egy üzenetet készíteni. Tehát nagyon sok embertől hallottam, hogy mennyire jó volt a covidos buszonjárás turisták nélkül. És saját magunknak csináltuk, és az volt az igazi hagyomány. És valahogy úgy érzem, hogy ezt tovább kéne vinni. Tehát az utókornak ezt üzenjük meg, hogy nekünk ez az elképzelésünk a buszonjárásról, hogy ez a hagyomány. Ugye most készülünk a Mohács 500-as projektekre. Nagyon érdekes, volt itt már nálam több előadó is, például a Kurultájnak a vezetője, Bíga András volt, ő nagy török kutató. És azt mondja, tudom-e, hogy nagyon sok Sokac név, családnév török eredetű. Ez vajon miért? Tehát, hogyha Mohács 500-ba készülünk, igazából itt a Sokacokban ott van ez a vér, ez a genetika. Tehát lehet, hogy ez a legfontosabb a Mohács 500 projektben, amikor érdemes beszélnünk és gondolkodnunk, hogy mit üzenünk a buszonjárással a következő koroknak. Én egy ilyen 25 éve, 30 éve öltözök be buszolnak. Úgy kezdődött a beöltözésem, hogy osztálytársaimmal megbeszéltük, öltözünk be, és elmentünk Darazsas Istvánnak a tánc. Gyakorlatilag volt egy olyan, hogy busók közös tánca, ami vasárnap a színpadon volt. És barátaimmal elmentünk, és találkoztam Stipával. Tehát igazából ott egy közösség lett, és figyeltem Stipát, meg Szidonya Gábort, a Szidit, hogy mikről beszélgetnek, milyen hülyeséget fognak kitalálni buszonjáráskor, és valahogy így megtagad bennem, hogy igen, valamilyen szinten ők a példaképek. És most szeretném szólítani Bugger Istvánt, hogy mondja el, hogy számára mit jelent a buszonjárás. És beszéljünk róla, legyen egy közös hangnem, hogy mi az, amit egy filmen meg lehetne mutatni. Halló, köszöntök én is mindenkit, jó estét, szervusztok. Hát először azt a feladatot kaptam, hogy az előző Dubos-Evicai filmről egy-két szót, semmi különleges nem volt, hiszen ott is, ha láttátok, termékenységvarázslásról van szó, szántották fel az udvart. Annyi a különbség a miánktől, hogy ott ugye már megnevezték a szép busókat, mert nem onnan kapta az ötletet a felterjesztéskor a bizottság, hogy itt is meg kell teremteni nálunk, mert hiszen 2009 előtt ezt nem mondtuk ki még soha, de ott az volt a különbség, és még a gyerekek is öltöztek szép busónak, tehát ott az is elhangzott. Mást nem szeretnék arról a részről mondani. Hát én abban készültem a mai nap, hogy visszamennék teljesen az időbe, 69, akkor születtem. Sokat család gyermekeként, annyira sokat, hogy 4 éves koromig nem tudtam magyarul. Nagyon óvodába is szerettem járni, hiszen nem tudtam kommunikálni. Túlnevelkedtem sokat a szigetben, a nagymamámnál, anyám, Felső Kandában, amit az előbb itt hallottatok a filmen. Először talán muszájból meg kellett öltözni az óvodába, farsangi öltözetbe, kis farsangi mulatság volt, ez 74. Akkor édesanyám ugye mi volt a szekrényben, hát a Sokacoknak biztos volt egy kis sokacgatja, egy kis sokac mellény, beöltöztetett népviseletbe, és rámadott valami műanyag állarcot, talán valamikor láttam is még ezt a képet, most kerestem, de nem találtam meg.
és úgy volt az első beöltözésem. Hát az óvodás évek azok így múltak, hogy kicsit óvodával, kicsit nem, de azért a kötelezőket azt letudtam, és nagycsoportos korban kísírtam magamnak egy busó állarcot, amit nem tudtak megvalósítani fából, vagy nem akarták megvenni nekem. Valami műanyag szörnyű állarcot szereztek be édesanyámék, és valami szörnyű, világoskék selyemleplet, és ilyen csukját vartak rá. Hát nagyon csúnya volt, szégyeltem magam, fölhúztam, de nem tetszett a színe. És utána könyörögtem, hogy próbáljunk meg valami kamaszkot szerezni, akkor édesapám az révész volt, és leszerzett, vásárolt egy salga állarcot, egy picit, itt már ugye alsó osztályban, amikor iskolás lettem, tudtam hordani. Hát nagyon kényelmetlen volt, a keresztapámmal ki is faragtattam a belsejét, de így is nagyon kényelmetlen volt. Fölhúztam, de nem büszkélkedtem benne, hát jó, még nagyon fiatal voltam. De a sláger az alsó osztályba, alig vártuk a csütörtököt, hogy kiszaladjunk az iskolába, minden fiú hazamenjen, gyorsan nájlonharisnyát a fejre, nájlonharisnyába kis hamut, fűrészport, ugye, mert azt mondták régen, hogyha hamuval ütögetjük meg a lányokat, akkor termékenyek lesznek, mert a hamu a termékenység jelképet, tehát mindenféleképpen hamut tettünk bele. Hát voltak, akiknek varonő volt a nagymamájuk, meg ügyes volt, azok nem nájlonharisnyát húztak a fejükre, hanem már csináltattak maguknak kis csukját, főhúztunk valami kis pizsomát, rongyokat magunkra kötöttük, és kergettük a lányokat. Hát ez így elment azért minden csütörtökön. Amikor jött a vasárnap, akkor azért, akinek volt kis busóbundája, az fölhúzta, aki nem, az még jánkele volt. És azért elég jó eldurvult ez a jánkeleskedés, mert ugye előkerültek a hintőporak, a lisztek, és eléggé eldurvult abba az időbe. Ugye még mindig csak ilyen 80-as évek felé vagyunk. Amikor már felső osztályba kerültem, akkor egy picit szégyeltem azt a bekecset, amin volt, mert nem volt bundám, hanem sokat cingés azon egy bekecs. Akkor családban kezdtem körülnézni, és volt fent a padláson egy öreg bunda, tudtam kérni kölcsön állarcot, akkor azt hordtam 2 évig, utána pedig egy másik részről a Pulótéren a Késitjéktől tudtam állarcot kérni, meg egy bundát, akkor az volt rajtam 84-ben, 85-ben, az a kép a legalul van a pendrive-on, az épekben van. Itt Veszelovics László barátommal 85-ben, de látszik, hogy már bocskor van rajtunk. Ott már valamilyen szinten próbáltunk a régi hagyományoknak megfelelni, mert előtte bőrcsizmát hordtunk, és talán innen indult el az én pályafutásom, hogy részese lettem ennek a busójárásnak minden évben, és minden vasárnap és kedden. Itt beléptem a Dészlav klubba, majd tanultam táncolni, és a következő évben megfaragtam az első állarcomat, amit azóta is hordok. Kicsit puskázok most itt az évszámokban. És 86-ban legyűjtöttem egy olyan cikket, hogy akkor 200 busó és jánkele volt egyszerre a városban, tehát nem voltunk sokan, még mindig csak 200 főről beszélgetünk, és utána a következő években jött, hogy 87-80, egyre több a látogató, de a busók létszáma az marad, vagy még egyre fogy, mennek tönkre a bundák, egyre kevesebben vagyunk. 88-ban nagyon lassú hanyatlásnak indul a busójárás, ott már csak 150 busót számolnak meg jánkelét, és 89-ben azt mondják, hogy durván 100 bundája van a városnak, és talán magánkézben, hogyha van 100 darab kint, de nyilván mindenki nem öltözik, tehát a városiak ki lettek adva, magánszemélyek meg lehet, hogy csak 30-40-en öltöztek, tehát nagyon kevesen voltunk. És
90-ben elmentem katonának, és utána jött a 91-es hazatérésem. Ha azt meg tudod mutatni, akkor van egy kép is rólam, meg újságcikk. Ott vagyok bal oldalon fönt, és akkor abban az évben ki kellett sajnos hagynom egy keddet. Tehát az egy kedd maradt ki az életemből eddig, hogy nem öltöztem be. És azt kell mondanom, hogy itt kezdett el egy picit hanyatlani az egész. És itt van is azt hiszem ebben a cikkben, hogy Köveskuti Péter kinyilatkozza, hogy nagyon kevés a pénz, nem is azok kapják meg, akiknek meg kellene, hogy kapják, turisztikai ügynökségek rendre hozzák a buszokat, tehát tényleg akkor már azért voltunk, 10 000-en azért voltunk a városban, és ha azt megnézzük, 10 000-hez a 100-150 busóján kell együtt, az nagyon kevés, tehát az elveszett. Hiába vonultunk, amikor hatalmas volt a tömeg. És talán azt lehet mondani, hogy valamilyen szinten itt egy 2-3 évig ilyen mélyponton is volt. Azt hiszem, hogy 92-ben ugye a Sokackör újjáéled, 93-ban a város már nem rendezi meg a keddi busóbált, mert atrocitások voltak, mindig verekedések, és ezt elvittük akkor az olvasókörbe. Azt hiszem, akkor 2 évig ott voltak megtartva. És 94 talán az egy olyan fordulópont, hogy elkezd a busók létszáma növekedni. Ott kezdődik el az a megbeszélés, meg az a tárgyalás, hogy alapítsunk csoportokat, hát ha akkor talán jobb irányba el tudunk indulni. És 96-ban alakul, én úgy tudom, hogy a Busóklub, a Kurutács Matyi bácsiék, abban az évben már lehet, hogy a Dunai átkelés is, tehát pontos évszámokat nem tudok. 98-ban megalakult a Foklade csoport, Szidonya, Pecsuvác meg én, ami először érdi nevet viselt, aztán utána átkereszteltünk Fokladének. De itt már érződik, hogy a művelődési központtól a gazdasági rész az átkerül a város kezébe, mert egyre nagyobbak a rendezvények, sok tánccsoport érkezik, van, hogy 10 tánccsoportot hívtak Szerbiából, Horvátországból, mindenhonnan. Azt kell tudni, hogy a program az igen rövid volt, tehát kultúrház, vasárnap délelőtt, tánccsoportok bemutatója, táncház Széchenyi tér, és utána bevonulás. Tehát kint, szabadtéren, máshol színpad nem volt, egyedülben a Széchenyi téren. És akkor talán 98-99 felé, mindjárt puskázok egyet, egyszer kinyilvánítják, hogy rengeteg a 98, 30 000 látogató, 200 busó körülbelül hozzávetőlegesen. Viszont 99-ben már azt mondják, hogy rekord busó van, ott szerintem vannak is képek, nagyon fehér, világos bundák vannak mögöttem. Tehát ott 200 bundát vagy vásárolt a város, vagy pályázatot nyert arra a 2000-es millenniumi évre, de ott hirtelen egyszerűen csak 400-an lettünk. Biztos, hogy történt valami, nem azt mondom, hogy nem magánközben, meg nem lettek már bundákat megkészítettek, de szerintem itt oroszlán része volt a városnak, hogy egyszerre akkora ugrás lett. És 2000, most azért mondom így az évszámokat, mert egyszer csak lesz egy óriási ugrás, amikor már elmegyünk karnevál felé, és talán az lesz az, amit a végén majd beszélnünk erről, hogy valahol ezt meg kell állítani. 2003-ban rekordvendégsereg, és már vannak ugye a Dunán átkelő busók, tehát már megjött
az az attrakció is, ami a régi időkben azért nem volt, hogy csónakokkal az elején imitálták az átkelést, csak a tárháztól csorogtak be a Sokac-félig, utána már valójában 2003 vagy 2004-ben valójában átkelnek a Dunán, megkapják az engedélyt. Ugye kezdjük széthúzni a tömeget valamilyen szinten. Végülis itt kezdődik el egy mókuskerék, hogy egyre több a látogató, ezért nincs mit tenni, egyre több busó kell. Szorgalmazzák, hogy mindenki öltözzön, lányok még nincsenek. Tehát azt még nem azt mondom, hogy nem vonult föl egy-két Sokac lánya a busókkal, de nem tömegesen, mint ami a mostani években van. És megyek tovább egy picit, egy-két jegyzetet feltettem ide magamnak. Nem, 2004 volt az utolsó, amikor én megláttam egy két női öltözetet, ha a 2004-es be tudod rakni. Valahol van egy két kapica, ami szörnyű. Tehát itt már valaki elkezdett női viseletet gyártani. Ott van az a két fejfedő bal oldalon, az valami utólagos vagy gyorsan gyártott. Tehát ez itt valami már akkor elkezdődik. Ez 2004. Ugye így akkor múlnak a busa, egyre többen vagyunk már, tehát alakulnak a csoportok, és eljutunk 2009-hez, ami én szerintem egy nagy hiba, hogy megteremtjük a szép busót, csak nem teremtünk hozzá se öltözetet, semmit. Régi öltözetek nincsenek, újakat természetesen gazdasági szempontból minden varrónő megpróbál készíteni, viseletkészítő, ügyesen tudnak varni, csak nem tudják, hogy miért. Ez a legnagyobb probléma, de ezt itt nem is nyújtunk bele, ez a mi hibánk, és itt elengedtük. És most ott tartunk, hogy 2700-an vagyunk, és nem tudom, hogy hogyan vissza. Mert nem is a busóval van gond, én szerintem, ott esetleg a viselkedést lehet csiszolni, meg az állatot ne vegyük le, de ha régen ilyen busóbundám, meg ilyen busóöltözetem lett volna abban az időben, amikor én voltam tényleg, akkor összeraktam volna a kezeimet, hogy ilyenhez hozzájutok. Tehát azzal nincsen szerintem problémánk, kinézettel se. Annyi, hogy túl egységes, nagyon egyforma mindenki. Ugye azt a régi képeken azért megnézzük, ott lehet, hogy a 100-ból 100 különböző volt. Most pedig az 1000-ből lehet, hogy 300 egyforma, még 300 még tehát kicsit egységesek vagyunk, de ez se baj, hogyha tudja a dolgát is, és megcsinálja azt, ami a feladata, az a játszás, a közönséggel, termékenység, varázslás, akkor azt mondom, hogy minden rendben van. Kicsit elmentünk abba az irányba, hogy voltam kint Európában több maszkos felvonuláson, fesztiválon, kordonba szorítva, 50 maszkos csoport, ilyen 50-60-as létszámmal mind a katonák vonulnak egyik a másik után, és végülis ez a maszkos fesztivál kint, semmi kontakt a nézőkkel, semmi kontakt a közönséggel, fújja a trombitáját, a másik ugrál a kolompjával, végigvonul, levonul, átöltözik, semmit haza Horvátországba. Mondjuk, vagy Bulgáriába, vagy Olaszországba, teljesen mindegy, hogy hova. Ez itt nálunk valahogy nem kéne, hogy ebbe az irányba elmenjen, már elment, annyi, hogy itt nem szalagkordon van, hanem nézőkordon között vonul a tömeg, vagy a busó tömeg befelé a városba, kevés a kontakt, ne szórjuk a tollat, szórjuk a buzogányt. A buzogányt szórtuk ezelőtt 40 éve, 50 éve, mert van nekem egy olyan élményem, amit itt az elején nem mondtam el, én voltam még kicsike, amikor még általános iskolás voltam, díszítettük a szamaras kocsit, és ugye én befértem abba az utánfutóba, ami fő volt díszítve kukoricaszárra, nekem az volt a feladatom, hogy kovács fújtatót tömjek buzogánja, és kifelé szórjam a nézők felé, hogy az a kocsi az innen-onnan, az egyik felére én voltam, a másikra a másik ilyen kisebb termetű
és ez volt a feladatunk. Tehát a buzogány mindig volt tollat, nem szórtunk, mert a toll az érték volt, az dunyhának kellett, meg párnának, azt az öregek nem szerették, hogyha szétszedjük, és ellopjuk belőle a dolgokat. De én azt mondom, hogy erről kéne valamit beszélgetni, hogy tudnánk ezt a mókuskereket, mert ez hiába alakult most meg az etikai bizottság, meg lekorlátoztuk, hogy nem lehet bemenni. Már volt személyautóbent, ugye, meg már volt nagy traktor, meg minden vissza, meg majomketrec, meg már nem tudom, már mindenféle volt. Most azt visszatettük tényleg a helyére olyan szinten, hogy kis traktor bemehet. Aztán lehet, hogy ezt is egyszer le kéne zárni, de holott ezelőtt 30 éve is volt már, amikor volt egy kis traktor, meg 40 éve. Tehát nem biztos, hogy ott kell kezdeni, hanem valahol gátat kéne szabni ennek a nagy hígulásnak, de az a baj, hogy nem látom, hogy hogyan, mert hiszen megszületik egy kisfiú a városba, akkor az busó akar lenni, és az busó is lesz, mert a szülők meg fogják neki venni természetesen az állatcot, olyan gazdasági helyzet, hogy azt ki tudják fizetni, és végig fogják vezetni, és ha kedvet kap rá, akkor busó lesz végig az általános iskolában, akkor főleg már 10 éves elmúlik, egyedül tud menni, akkor már lesz belőlük bőven. És jön mellé egy sokat lágy, ez egy busó, ami dupla akkora létszámot fog előidézni. Hát én ennyit szerettem volna egyszer, hogy idáig eljutottunk, de hát ezt mindenki tudta, csak valahogy én így éltem meg ezt az egészet. Hát addig volt jó tényleg, amíg kevesen voltunk, én nem bántam, hogy 100-an vagyunk, és sok a turista, de most sokan vagyunk, még több a turista, csak én azt látom, hogy nincs jó irányba az egész. Tehát az utolsó 10 év ez nagyon, nagyon rossz irányba indult. Talán most megállítottuk, nem akarok én itt átérni most a viseletekre, még tudjátok, hogy voltam már a moziba, meg előadtunk, hogy kell viselni azt a sokat viseletet, legalább hasonlítson rá, ez egy másik dolog. Én szerintem, ha lesz is változás, nagyon lassú változás lesz, hiszen ha már megvette 1000 lány a ruháját, és nem olyan biztos, hogy nem fogja kidobni a szemétbe. Tehát nagyon, nagyon lassú javulás lesz. Ez szerintem az viszont a szervezőkkel, meg a várossal egyetemben, hogy lehetne ezt kicsit gyorsabban megváltoztatni, vagy megállítani, erről kellene majd beszélnünk. Egyszer ennyit szerettem volna, ha van kérdés akkor. Én megkezdeném a kérdéseket. Szidivel elég sok kalandon estetek át. Személyes kalandot párat elmesélnél? Például a híges töltött káposztát? Hát ugye nagy 98-ban, amikor a Pokláda megalakult, akkor nekünk a házalás volt az, amit kitűztünk célul kedden elmentünk, van, hogy átmentünk Újmahácsra, házról házra, van, hogy Mohácson jártunk házról házra, akkor betettük a programba, óvoda, iskola, bölcsőde, mindenhová elmentünk, egy picit önkormányzathoz is fölmentünk. És ugye élmény az, hogy átmentünk a szigeti oldalra, hát elmentünk a Szidinek a nagymamájához, hát ő ott talált egy föllógatott disznósajtot, egy olyan 3-4 éveset a füstölébe. Hát azt mindjárt gondolta, azt mindjárt hozza is magába ide a városi oldalra. Természetesen, hát majd megkínál vele valakit, és talált egy ilyen kis kánticát, úgy hívták ezt a kis tejhordó kis edénykét, kis kannát. Hát azt látott ilyen apró szalmatrágyát, ilyen rövidet, hát azt megtöltöttem vele, ezt majd azt mondja a töltött káposzta. Hát mi el is jöttünk szépen a Mohácsi oldalra, ez még nem volt elég, akkor szépen ott egy kis ló szart az utcán, akkor kesztyűjébe azt úgy beledörgölte, és akkor elkezdett szépen mindenki simogatni, mentünk erre arra, nem örültek neki, és kimentünk a busóbálba este, ő szorgalmasan hozta azt a disznósajtot, azt a kis kannácskáját, ment a tánc, és ott kínálgatta a töltött káposztát a táncolóknak.
egyetek, ha ilyesek vagytok, meg nem vacsoráztatok. Hát volt szegény, aki bele is harapott, ez áldurvul, de volt az idő, azt ki tudott találni ilyen nagyon jó dolgokat. Volt egyszer, bekente magát piros zsírral, hát az volt a baj, hogy havas volt, és rosszul érezte magát benne, akkor ráragasztott ilyen tollakat, meg buzogányt, és akkor csúszik, úgy lebent a szájába, az órába, mindenhova, akkor kért más nálam, akkor lekvárt, akkor az jött, az édes volt, ugye, zsírra, tehát tudok mesélni vele egy-két dolgot. Ugye, Dámig is itt van, hogy adtad át neki a hagyományt? Hát ugye ez az identitás, ez elkezdődött a lányomnál, ő is táncos lett, az elején ő is próbált, szegény látta, hogy az apuka busó, akkor ő is busó akar lenni. Volt is, még állatot is szereztem neki, talán 1 vagy 2 évben beöltözött, de azt mondta, az nem neki való. És akkor azzal alábbhagyott. Akkor hát Damir az meg, ugye fiú, az megörökölte az én kis ruhámat, amiben én voltam még annó, azt az állarcot, akkor azzal egyszer az anyukája végigvezette, végigjött. Én ilyet nem vállaltam, hogy én gyerekkel megyek soha. Tehát én egyszer megpróbáltam, talán a Fannival, de én mondtam, hogy én nem tudok figyelni. Tehát én nekem akkor az a farsom rovására megy, én nem tudok oda menni az ide látogatókhoz és megcsinálni azt a dolgot, amit meg kell csinálni. Mondtam, hogy én gyereket biztos, hogy nem viszek. Aztán a lovaskocsin, meg az anyukájával megnőtt, látjátok mekkora lett, és hála Istennek, hát büszke is vagyok rá, mert levette azt az egész mozgást, azt az egész játékot, amit évek alatt én felépítettem, meg megcsinálok. És a ruhát cserélünk, akkor igazándiból nem nagyon mondják meg, hogy ő vagyok, vagy én vagyok, tehát most azért már szoktunk viccelődni is így ebbe a pár napba, hogy ne tudják azt, hogy most ő vagy én, vagy a harmadik Szidanya. Tehát 3-an azért össze szoktuk cserélgetni a gunyáinkat. Ugye említettem, hogy régen volt a busók közös tánca. Sajnos ez is megszűnt, mert jöttek a csoportok, és most már mindenféle csoport fellép a színpadon. Én Bulgáriában találkoztam ezzel először, hogy gyakorlatilag a színpadnál álltak sorba a fellépő csoportok. Most már Mohácson is sajnos itt tartunk, és bizony megesett, hogy makedont táncoltak a busók. Erről mi a véleményed? Hát egy kicsit ugye elragaszkodtunk, mert azért maradjunk akkor a gyökereknél. Hát, ha a hagyományt tartjuk, akkor sokat szok táncolunk, Kandában se makedon táncoltak szerintem, de nem tudom, mert nem néztem ennek utána. De én azt mondom, hogy táncoljon busókólót, nagykólót, olyan sokat táncot, ami beleillik ebbe a sokatságba. Az igaz, hogy amikor most elmegyünk egy táncházba, és a zenekar nekiáll sokat zenélni, nem áll föl senki, mert azt mondják, hogy unalmas, pedig legnehezebb táncolni azt a 64-es rezgőt megcsinálni, de mégis óckodnak tőle, és azt mondják, hogy ezt nem, megszólal a makedón, meg megszólal a szerb zene, mindjárt megtelik a tánctér, tele van, és nem mondom kétszer sem, hogy azért táncoltak fönn makedont, mert hiszen ezt tudja táncolni, ezt táncolja minden héten. Lehet, hogy fogalma sincs, hogy ide illik vagy nem illik, meg kell kérdezni, és el kell menni a Darihoz, ugye ott is tánc próbák vannak, el kell jönni a Sokiba, hogyha nem szégyellik, jöjjenek oda hozzám, segítek. Korábbi előadóink tettek egy javaslatot, hogyha mi lenne, hogyha lenne egy felügyelet, egy hagyományőrző rendőrség. Akár így a táncokra, akár viseletekre, akár az eszközökre. Erről mi a véleményed? Hát ez így rendben van, én ezt végig gondoltam, csak nem tudom azt elképzelni, hogy jogilag bárkinek oda lehet menni, és azt lehet mondani, hogy most menj el innen, farsang van, és menj haza, mert nem vagy kellőképpen fölöltözve. Nekem ez a bajom. Most lehet, hogy oda lehet menni, és meg lehet kérni, vagy hogy ne haragudj, de nem jó, lehet maximum kiröhög is, hogy nekem ez így jó, azt fogja mondani, sajnos. De azt, hogy most én felhúzok egy valami kenderes, valami bármilyen göncöt,
és oda jönnek, hogy ez nem ide illik, akkor menjek haza, tehát ezt nem tudom elképzelni, nekem ez a bajom benne. Ugye főleg ez miatt mondtam, mert Mária Kögül ilyen maszkokba szoktak mászkálni. És ez szerintem nagyon nagy probléma, tehát ezt valahogy kellene kezelni valaki. Igen, óriási van természetesen. Tehát ez az a baj, hogy annyira elhigult, hogy nem is tudják, hogy mi volt ez a régi néphagyomány, meg hogy miért is öltöztek ott be ugye a szigeti oldalon a tanyákban, meg itt a városiba is, de hát sokatoknál maradt fent a házalás, termékenységvarázslás, utána jött ez a felvonulás jelleg a város részéről felkarolva, hogy hála Istennek nem ment feledésbe, tehát megmaradt, mint busójárás, de már karneváli szinten vagyunk szerintem. Jó ötlet, csak nem biztos, hogy ezt ilyen drasztikus, nem tudom, hogy kellene, hát ezt kellene megbeszélni, hogy nagyon nagy felelősségük van a csoportvezetőknek, ezt már évek óta mondjuk, csak az a baj, hogy nagyon sok csoport van, és nagyon sok csoportvezető, aki igazándiban nem is figyel oda a csoportjára. Most, hogyha egy csoportvezető a példa, és állasz nélkül áll a Széchenyi téren, akkor itt mondjon a csoportja. Szerintem az első lépésnek az kell lenni, hogy adatgyűjtés. Tehát a tavalyi évben már Bősz Gábor felvonulás közben fotózta a busókat, tehát lehet, hogy most is azzal kellene kezdeni, illetve ugye meghirdettünk népművészeti vásárt. És megjelennek a velencei maszkok, amik igazából Kínából jönnek, parókákat lehet vásárolni, és oda mentem a közterületfelügyelőhöz, hogy ne haragudjál, de ezt most hogy képzeled, hogy ide én Mohácsi vagyok, busóállarcokat készítek, viszem a kiállításra, zsűriztetek. Mondom, most ez hogyan kerül ide elém? Hát ő is erdélyi népművész, és igazából 3 helyre fizette a kitelepülési engedélyt, a helypénzt. És dr. Csonka Takács Eszterrel, illetve Minovics Tündivel beszéltem, nem tudom hol vagy Tündi, hogy régen volt úgymond egy felügyelet, tehát így végigmentettek a sátornál, és végignéztétek, hogy ki az, aki valóban népművészeti kellékeket árusít, és ki az, aki nem. Hogy ezt nem lehetne valahogy kezelni, hogy egyszer egy adatgyűjtés, és utána a következő évben erről tudunk tovább beszélni, hogy kell-e szankcionálni, vagy elég csak szóba figyelmeztetni. Jó, ez jó ötlet, mert itt azért végigolvastam ezeket az újságcikkeket. Itt ez már probléma volt a 90-es években, hogy mindenféle bugyit, meg gumit, meg mindent árultak, csak kevés volt a népi iparművész, aki idehozta a kellékeit, akkor foglalkozott vele is több cikk, hogy miért kellett ezt beengedni. De hát valószínű, hogy ezért engedték be, mert helypénzt fizetett, vagy csak valahogy bejött és odaálltak, amikor jöttek azok a ferdeszemű furujások, meg a dél-amerikaiak, meg minden, lehet, hogy azok helypénzt se fizettek, és mégis itt árultak. Biztos, hogy lehetne cenzurázni. Itt megint csak azt látom, hogy én beszéltem már Gáborral és polgármester úrral, hogy a városnak sincs szüksége ekkora tömegre, a városnak is gond ez a nagy tömeg, aki ide látogat a mi busójárásunkra, mert már nehéz kezelni, és ugye ez miatt már 2000, nem tudom pontosan a dátumot, 10-ben vagy 11-2-ben már 5 napos busójárást csináltunk, csütörtöktől keddig, hogy húzzuk a tömeget, most már megtöltöttük a szombatot is, tele van a vasárnap, sokan vannak már pénteken, sokan kedden, tehát itt már nem tudom, hogy merre. Tehát kinőttük a helyet. Lehet, hogy a Gábornak kéne még egy Mohácsot építeni. Jó, valakinek kérdése esetleg Sztipához? Senkinek? Hát én akkor kérdeznék, népviseletek. Szabad-e trávamenti népviseletet behozni ide Mohácsra? Mit gondolsz erről? Tehát ugye most az internet, a Facebookon több olyan csoport van, ahol megjelennek faluról behozott mindenféle viselet.
Ott eltűnik a népviselet, nálunk meg bejön egy idegen. Erről mi a véleményed? Hát itt talán a legnagyobb gond az, hogy behozza a Drávamentit is, fölhúzza, mint Mohácsi, sokat népviselet, ide jön a turista, és azt mondja, ez a Mohácsi viselet? Jó, ez a Mohácsi viselet, meg az is, meg a pincérkötény is, meg minden. Tehát végül is itt van az, hogy nincs cenzúrázva, hogy mit húz föl, meg hogy hasonlít rá, de hát hogyha ezt ki tudjuk találni, hogy ezt hogy tudjuk megmondani, hogy ezt nem húzhatod föl, mert ez nem hasonlít rá, akkor vagy kódexet csinálni, mint a busok, mert a busoknál értük. Tehát igazándiból a busónál értük, akárhogy is, de eljutottunk arra a szintre itt a hosszú évek alatt, hogy tisztességesen van felöltözve, meg van a faállarca, Mohácsi, a szőr, a bőr, minden úgy van, bocskor, bütykös harisnya, színekkel van még ott a bütykös harisnyánál probléma, mert készítőkhöz oda ment a busó, hogy ő rózsaszín kér zöld bütykökkel, akkor megcsinálta az a készítő rózsaszínre és zöld bütykökkel. Nem csinált belőle olyan sokat színt, mint a barna, vagy a sötét, világos barna, egyszínű májval, vagy valami. Egyszer a készítőket kéne szerintem megkörnyékezni, mert most nem akarok nevesíteni, újra varnak Pécsen, be kell menni érte, tehát talán ő varta a legtöbb olyan ruhát, ami nem ide illő. Sajnos, és újra dolgozik, tehát megint lesz bőven olyan gönc, ami nem odavaló. Tehát, hogyha egy készítő tudná, hogy nem varunk világos kék szoknyát egy sokaszlánynak, hanem megmondjuk, hogy varjunk inkább egy sötét barnát, vagy egy feketét, vagy egy nagyon sötét kéket, akkor már előnybe lennénk. És ha nem varnánk ilyen hogy mondjam, romás aranyat, fölőle csikokat, akkor inkább hagyjuk fehéren, még mindig szebb. Ha nincs rajta semmi motivum, még mindig szebb, mint hogyha összecsicsázunk. Ha ezt el tudjuk érni, akkor talán előre tudunk lépni. És mit gondolsz, szabad kivinni a hímzést Mohácsról, vagy mohácsiaknak szabad elvégezni úgymond a hímzést? Arra gondolok, hogy például matyó, illetve kalocsai közösségekkel jóba vagyunk, ahol a mai napig megvan a hímzés kultúra, tehát hogyha én oda viszek egy sokat mintát, ő azt el tudja készíteni. Szabad, vagy inkább a mohácsiakat próbáljuk előtérbe? Én abban nem látok semmi rosszat, hogy a kalocsai kéz varja meg azt a sokat mintát, és az ugyanolyan, akkor meg főleg nem. Gondolom gyakorlott kezek vannak, ezzel nincsen probléma. De ha találunk Mohácson, akkor nem vigyük el innen, akkor maradjon itt minden. De nem tudom, hogy találunk-e. Találunk. Igaz, hogy Jónás Falitól kaptam mintákat, illetve... Kim hagytad a kinti teremben? A Kim van? Szerintem. Ott nincs ott? Vagy a dobozba? A dobozban. Hova tettem a dobozt? Jónás Falitól kaptam mintákat, nagyon szép gráncicéket készít. Ugye ez nem kézzel van készítve, hanem géppel. Egy perc alatt a géppel 600 öltést tud elkészíteni, és szabad-e géppel émesztetni? Mit gondolsz erről? Én szerintem a humán erőforrást most már megfizetni, azt már nem tudja senki szerintem. Ha egy évig fognak hímezni egy felső inget vagy valamit, akkor azt nem fogja megvenni senki, de viszont ha mohácsi minta, és ha hasonlít rá, akkor ha géppel van, az se baj, de legalább hasonlít az eredetire, tehát nem gics és nem össze-vissza színek. Hogyha le tudjuk, nekem is van egy nagyon sok ingemnek, barátaimnak, ott vannak a minták, nagyon szívesen. Én igazából azt látom, hogy a varónőknek kellene egy segítség, hogy mire van a mai technikával, mire van lehetőség, hol lehet anyagokat beszerezni, milyen színnel, hogy varják.
Lehet, hogy egy következő előadást kellene ezzel kapcsolatban tartani, ahol kicsit erről beszélünk. Nekem nagyon sok gyűjteményem van, amik sajnos már nem készít senki. Például itt van ez a szűr. Volt, hogy fölhúztam busójáráskor, pont a másikat, és megszóltak, hogy én nem is vagyok igazi busó. Én hogy gondolom, hogy ilyen régi ócska holmit húzok föl. Megmutatom, azt már sajnos a moly megette. Tehát a szegényke már oda van. De hogyha megnézzük, mennyire értékes gombok vannak. Ugye ez ilyen porcelánberakásos. És erre is megvan a mai technika, mert képzeld el, hogy elkezdtem varni egyet. Sajnos nem készült el teljesen még, de nagyon jó lenne, hogyha ezeket a régi ruhadarbokat akár mintának tekintenénk, és elkezdenénk újakat készíteni. Mit gondolsz? Szabad? Tehát például neked is van a régi ködmönöd, szabad hozzá nyúlni? Persze, hát ha még látszik valami rajta, de van a múzeumunk, ott van az összes minta össze van gyűjtve, tehát ez nem gondolom, hogy problémát okoz egy mohácsi múzeumba elmenni, megbeszélni, gondolom támogatást kapunk azról a részről, hiszen a busójárást akarjuk megmenteni, tehát nem egy másik dologról beszélünk. És hogyha van ilyen lehetőség és technika, akkor viszont az első lépés az volna, hogyha most ez a busó, mert most már megint ott vagyunk, a busójárás elment, akkor varvonunkat megkörnyékezni, azokat elhívni, azoknak megmutatni, milyen lehetőségek vannak, akár megmutatni eredetiket, szint megbeszélni, megkérni őket, hogyha megy hozzájuk lány, és akar varatni mohácsi viseletet, akkor ő tudja azt kiajánlani, hogy ez ilyen, és ilyet, és ilyet szabad csinálni. Ha ezt el tudjuk érni, akkor már egyet léptünk. Amit most elővettem, az egy nagyon régi állarc, ugye ez ködmön ujjal van elkészítve, tehát igazából tényleg a hulladékot használták fel, és öreg volt a busó. Tehát kopott öreg bundákat használtak fel. Az lenne a kérdésem. A Juhász Balázs a busóudvarba egy 2-3 évvel ezelőtt összegyűjtötte a régi maszkokat, régi felszerelést. Úgy volt, hogy lehetséges, hogy abból lesz egy könyv. Én azt javasolnám... Benne van a könyvben. Tessék? Balázs könyvében benne van. Minden nincs. Tehát annál sokkal többet lehetne, hogy a régi eszközöket, a régi állarcokat, a zingeket tök jó lenne digitalizálni, közzétenni, és úgymond egy ilyen bővített könyvet kiadni, hogy például az ördögkeréknek is mennyi változása volt. Az ágyú hogy változott. Tehát így a régi kort összehasonlítani a mai korra. Mit gondolsz erről? Szükség lenne rá? Hát a jövő generációi számára biztos, mert feledésbe fog merülni, hogy milyen volt. Tehát az utánunk levő második generáció, az, hogyha nem fogja hallani, hogy milyen volt az az ágyú, meg hogy jöttek, akkor az feledésbe is van. Maximum látják majd 2-3-szor képen, de igazándiból már most sincs ugye az az ágyú, ami akkor volt, amivel a Sanyi bácsiék lövöldöztek, meg repettek az üvegek az emeletes házaknál. Az ágyúból betennénk egy videót. És egyébként a végén ti mentek lóval, erről is majd kicsit beszéljünk. Ágyúk a török idejükből maradtak meg. A leírás szerint a második mohácsi csata után Báderi Lajos seregei hagyták Mohácson mindkét ágyút 1687-ben. Valószínű, hogy az 1950-es évek elején, a 60-as évek elején használták a busójárás alkalmával először a két ágyú közül az egyiket, amit a használat után visszahelyeztek az eredeti tároló helyére.
Tudnélik, dr. Varga Károly 1961-ben megjelent kisváros ismertető füzetében még azt írja, hogy mindkettő a csatatéri emlékkápolna bejáratától balra eső, vasráccsal ellátott fülkében található. Rapp Ferenc az 1967-ben kiadott Busójárás című újság az Ágyú tréfája című cikkében arról írt, hogy egy alkalommal 1960-ban vagy 61-ben egy mohácsi kémiatanár olyan erős töltetet készített az ágyúhoz, hogy a Széchenyi téren körben lévő összes épületablakát kitörte a légnyomás lövést követően. Ugyanígy történik arról is említés, hogy az 1966-os évben egy lövés alkalmával az ágyú csőmegrepett. Azóta a másik régi ágyú szolgál a nagy látványosságra, bár ez is már igencsak megérett a nyugdíjazásra. Így lát a busó a maszkon keresztül. Bocsánat, nem ebbe a videóba volt, ebbe lesz most. Tisztelendő Zdrálics János, mohácsi plébános úrnak nagyméltóságú váromegyés püspök úrhoz nyújtott azon tartalmú levele, melyben a fársang utolsó 3 napjaiban Mohácson csoportosan garázdálkodó állarcások, vagyis úgynevezett búsók megfenyítetése és ezen megbotránkoztató szokás akadályoztatása miatt sikeres orvosról rendeléséért könyörög. A vádoltattak most az egyszer minden testi büntetés alól felmentvén szabadon hazabocsátani rendeltettek. Mindazonáltal azon nem remélhető esetre, ha jövendőben Mohácson az uradalom által már több ízben tett tilalom ellenére ismét búsok mutatkoznának, uradalmi mohácsi tisztartó Márai Imre úrnak meghagyatik, hogy azokat azonnal befogadván az uradalmi fogházba béküldje, egyszer mint nyilvánosabb tudomásvéget, ezen határozatot Mohácson közhírré tétesse. A keddi farsangtemetés az igazi mohácsi farsangolás ideje. Ezen a napon már szinte csak a mohácsiak vannak az utcákon, ahol a legtöbb ember ismeri egymást, és a beöltözöttek, busók, jankelék, maskarások ezt az alkalmat kihasználva önfeledten tréfálkoznak az ismerősökkel. Ilyenkor családiasabb a hangulat is. Amennyiben a busó kellően fegyelmezett, ősi szokás szerint nem fedi fel magát, és az ember gondolkozhat rajta egész évben, hogy ki volt az, aki megtréfálta. Annak idején az esti bálok megjelentek. Igen, azokon a kedveken volt, hogy 3 lovaskocsival mentünk, amikor mondtam ezt a házalást. Akkor még be tudtunk szerezni kocsisokat, volt a Somberekről, jött 2, és a Kollári Jancsi bácsi az már 98 óta visz bennünket, még a mai napig, hála Istennek, erőegészségben van. Kájc János batya látszik szerintem rajta, és hátul pedig a kis... Nem a kis kacsi? Nem az. Nem az volt? Nem az. Na mindegy, akkor egy harmadik valaki, akkor lehet, hogy a biztonságére szájt. Mit gondolsz? Szükség van szamága lóra a busójáráson? Hát szükség van rá, de én nem tudom, hogy ebben a nagy tömegben ezt be lehet vállalni. Tehát nekem inkább az elképzelésem, hogy most már akkora a tömeg, hogy nem tudom, hogy vannak-e olyan lovak, meg olyan szamára, hogy biztonsággal be lehet hajtani oda a tömegbe, mert itt megmozdulni nem lehet. Nekem csak ez az egy gondom van vele, szükség lenne rá természetesen, mert autentikus és odavaló, de... Én Marrakesben voltam, Afrikában, és nagyon sok szamár volt a tömegben, tehát ott ilyen kis szűk sikátorok voltak, és úgy láttam, hogy a szamár az, amit be lehet vinni tömegbe. Ugye jó pár évig én is a vidágcsoportban voltam, és vittük a szamarat. Én úgy gondolom, hogy szükség lenne rá, illetve hogyha lóval megyünk be, ugye itt van valószínűleg a Hegedűs Zsolt is,
helyet kellene biztosítani. Ugye néztük a 41-es felvételt, ahol a Széchenyi téren volt hely. Időben ezt valahogy nem lehetne ütemezni, hogy először menjenek a lovak előre, és utána menjenek a gyalogosok. Tehát igazából járok más hagyományőrző fesztiválokra, és ez a módi. Tehát nem az van, hogy csoportok vannak, ilyen csoport, olyan csoport, hanem vannak lovasok, meg vannak gyalogosok. Ez csak a csoportbeosztáson múlik, most ahol van élő állat, az menjen előre, most mindegy, hogy ez a csoport az 10. vagy 15. Én biztos, hogy az utolsó leszek, mert én nem hiszek semmit. 100%, én eddig sem vittem, hazudok, mert volt egy időszak, amikor csináltattam egy karbidágyút, egy ilyen 200-as csőből, és Horváth Zoli tüdőbarátommal, ezt nagyon előszeretettel húztuk, egy babakocsit földíszítettünk, kukoricaszárral vittük ezt az ágyút, hát a farsang végén nem hallottuk egymást, tehát ez akkorákat szólt, volt egy ilyen nagy filces folytás benne, egy ilyen hatalmas kazánlemezből volt a folytásnak, a dugónak az eleje, és az egy nagy lapos vasnak verődött neki. Hát nagyon nagyokat szólt, ez volt ilyen 93-4-ben. Akkor. Nagyon jó, hogy említetted Horváth Zoli nevét. Előző előadáson itt volt, és felvetette egy ötletet, hogy lehetne esetleg a busóknak egy olyan egyesülete, egy olyan képviselete, aki kicsit a hagyománnyal foglalkozik, egy érdekvédelmi képviselet, ami az önkormányzattal, a busójárás szervezőivel is tudja a kommunikációt tartani, és a busókkal is, a csoportvezetőkkel is. Az előző előadók, akik megvoltak hívva ide hozzám, sokszor emlegették, hogy a Stipáik, a Poklade csoport. Itt van Pekmez, ugye Pap János, ő is mondta, hogy példát lehetne venni a Poklade csoportról. Beszéltünk egy másik előadóval, ő is azt mondta, hogy a Stipa. Tehát valahogy én úgy érzem, hogy a jelen busó társadalomban te vagy úgymond a példakép. Téged tisztelnek a fiatalok. Nem akartál az lenni, de az lettél. A hagyomány felé viszed a busójárást, tartasz előadásokat, tévébe szerepelsz. Mit gondolsz? Nem kéne neked valóban egy vezetőnek lenni, és úgymond kiállni, és megmondani sokszor azt, amit meg kellene mondani? Lehet, csak az a baj, hogy nekem annyi dolgom van, hogy még ezt is a nyakamba vegyem. Nem biztos, hogy van már rá időm. Természetesen szakítok rá időt, mert szívem csücske ez a busójárás. Tehát ahogy elkezdtem, hogy gyerekkorom óta benne vagyok, és tényleg egy napot hagytam ki, azt az egy keddet, amikor nem tudtam a katonaság miatt itt maradni, hétfőn vissza kellett mennem. Hála Istennek szakadt a hó, kevés volt a vendég. Onnan ott ültem a lakterembe, és néztem ki az ablakon. Mondom, annyira talán nem maradtam le semmiről, de biztos, hogy kell, de ezt mi így is papoltuk régen, még amikor a Vikár Csabi volt, meg mindenki, hogy álljanak be a sorba és csináljuk, de évek óta azt is mondjuk, hogy amikor bemegyünk a térre, nagyon jó ez a lovaskocsi, meg nagyon jó látvány, de amikor azért megy be és megáll az emléktemplom előtt, és ráteszi az állarcát, és rágyújt a cigarettájára, akkor nem jó, hogy van az a kocsi, mert akkor, ha nem lenne a kocsi, akkor nem venné le az állarcát, és nem tenné rá. Tehát két élő fegyver ez a kocsi is, mert ad egy kényelmet, le lehet venni, le lehet tenni. Igen, a csoportvezetőnek a felelőssége, mert én nem engedtem meg, hogy a gyerekek jöttek velünk, és netán észrevettem, hogy a lovaskocsi mennek, és fölemelték az állatot, és néznek, akkor rájuk szóltam, hogy mondtam, hogy legközelebb nem lehet jönni. Tehát, ha velünk akarnak lenni, igenis, nem azt mondom, hogy nem emeli föl, nem biztos fölemelni, meg levegőt kell venni, de próbálja meg legalább lent tartani, vagy olyan, azért mondom, mindig olyan állatot kell készíteni, ami hordható, és nem kell hozzá még egy kész, hogy fogjuk az állát, megnyomni az órokat.
Eddig én tudtam ilyen állarcokat készíteni, megállott a Jóisten egy igazadórral, és még így is kényelmes állarcaim vannak, tehát biztos, hogy el lehet készíteni azt az állarcot, ami úgy hordható, hogy szaladni lehet benne, nem kell fogni, nem kell oda kötni, és a többi. Ugye Kassai Lajossal is volt egy közös beszélgetésünk májusban. Engem meghívott ősszel hozzá, pont Bakár, mind a Kulutác Matyi bácsi, tehát akihez lehet hozzáfordulni, hogy bocsánat, a TV2-n volt egy műsor, és megjelentek ott a maszkjaim. Tehát aki tényleg tud ebbe lépni, mert ott voltunk, hogy most jó, jogilag kihez tartozik. Ugye a busoljárás jogilag kihez tartozik? Kérdezem én, Sokackörhöz tartozik, az önkormányzathoz tartozik, a település értéktárhoz tartozik, vagy a szervezőkhöz tartozik. Tehát ki a felelős, kihez lehet fordulni, hogyha a hagyományban úgymond egy sérelem történik? Hát ez egy jó kérdés. Igen, most tegyük föl, hogy ez megtörténik. Akkor maximum, ugye azt hiszem akkor is a város nevében fogalmazódott meg egy levél, ami elment föl Pestre, vagy hova, és ott lett szóvá téve ez az egész dolog, mint hivatalos levél. Most mint mi magánszemélyek szerintem nagyon kevesek vagyunk. Ez nem tudom, lehet, hogy Gábor erről többet tudna mondani. De én úgy érzem, hogy akkor lennénk erősek, ha a város képviselni ezt az egészet, és a város odaállna, mint ahogy voltak azok a levelek még Józsi idejében, amikor hogy a lányokat megfoglosták, a busók is lett belőle egy óriási cikk, meg minden, és azt Józsi le tudta rendezni, mint város, mint polgármester írt egy olyan nyilatkozatot és egy olyan válaszlevelet, ami utána szépen feledésbe is merült ez az egész is. És vége, mert föl lett fújva végül is a dolog, de mégis kellett benne lépni, és meg kellett mondani Ezzel kapcsolatban is van egy videó, amit most bejátszanánk. Sokból az idős sokacok. Útközben ugye megcimálták a lányokat, menyecsigéket, mindenhol, ahol szőrzet volt, ugye, hogy a kendőr megnőjön, ugye ez egy igazi valami. Akkor a lányok mennyeség nem hordtak bugyit, csak a pendely volt, és akkor az volt a szokás, sőt, némelyik menyeske nem is haragudott, hogy alágultak, és megfuszkálták, hogy nőjön meg a kender, akkor jó lesz kendertelni. Sok nem, nagyon sok sikoltot ott szökött, némelyik hagyta magát, hogy tessék, akkor lesz jó kendertelni. Most 2024-ben megkeres egy TV társaság. Szabad ezt elmesélni? Vagy nem szabad? Vagy hogy állunk ezzel a helyzettel? Mert az idősektől ezt kaptuk, hogy a termékenységvarázslásnak a része. Szabad, én mindig mondom, csak én azt mondom, hogy megsimogatni. Na most nem szoktam mondani azokat a pontokat, hogy hol. De természetesen meg kell simogatni a lányokat is, hát azt érzi a busó, hogy mit enged és mit nem enged. Tehát az most nem durva dolog, hogy szoktam mondani, hogy most ahol nincsen már szőrzet, oda teszünk egy kis buzogányt, vagy valamit, tehát hogy legyen, de hát minden, tehát lehet szerintem. Meg része volt ezelőtt 100 éve, akkor része kell, hogy maradjon. Hogyha most hagyománytápolunk, hanem akkor csináljunk belőle egy nagy karnevált, engedjük be mindenféle ilyen nagysapkást, meg gumiál, és akkor mi meg elfeledkezzünk magunkról, és nem leszünk. Említetted, hogy 2009-ben az UNESCO-s felterjesztés után történt egy változás a busoljárásban. Utána épült meg a busóudvar. Busóudvarban gyakorlatilag a projektorokon ti vagytok rajta, ahogy táncoltok, az öltözködés. Mi a véleményed erről? Tehát úgy a busóudvarnak a működéséről? Én szerintem egy nagyon jó kezdeményezés volt, és nagyon jó ötlet is volt ez annak idején Józsi részéről, hogy ezt a városrészt így tényleg hasznosra tette és beépítette. De meg is van ott minden, hát talán ott még, ugye ott már megjelentek a szép busók, ott vannak ottkor voltam éppen bent, hát pont a legcsúnyább öltözet fogadja a látogatót, a Sokacúval, olyan
színek vannak, hogy kiverje az ember szemét sajnos, tehát ezt lehet, hogy meg kéne néznünk és át kéne kicsit alakítanunk, vagy kellene ilyen eredetihez hasonlókat gyártatni oda, mert nem a busókkal van ott megint a gond, tehát ott vannak a régi állarcok is, meg minden, ott megint az a női viseletekkel van problémám. Azt egy kicsit átalakítva, akkor teljesen autentikus volna. Tehát igazából azt mondod, hogy ott is kellene egy felügyelet. Tehát aki így a hagyományra kicsit jobban odafigyel, hogyha jól veszem ki a szavaidat. Igen, mindenféleképpen. Jó, ezt azért kérdezem, itt van nálam egy papucs. Ez a szabadkai piacon vásároltam 15 évvel ezelőtt. Nagyon jó papucs, műanyag, talppal és felsőkésszel, és megkeresett ez a készítő engem, ahogy árusítottam a maszkot. És azt mondta, hogy ő készítene bocskort. Hát mondom, jó, küldj el képet róla, de hát azt mondta, hogy ilyen gumitalppal készíteni. Hát álljunk meg, akkor nem bocskor. De gyakorlatilag a busóudvarban jelen pillanatban a fiatalok ezt tudnak vásárolni. Tudom. Ez, ami rajtam van, 15 éves. És még mindig jó. Tehát most ilyen elemek is bekerültek a busójárásba, és a bocskornak nevezzük. Ez egy bocskor utánzat maximum. Hogy ezügybe is valakinek kellene lépni, mert... Hát ez ugyanaz, mint amit beszéltünk az előbb a női viseletnél, hogy a készítőt megkérni arra, hogy ajánlja ki, meg ne gyártson mást, mint csak azt, ami oda való és ami az eredetihez hasonló. Ugyanígy oda kell menni, tudom, kiről beszélsz, meg kell kérni. Nem mondhatjuk, hogy ne áruljon, sajnos, mert nem hiszem, hogy jogunk van hozzá, hogy menjünk a boltjába, és figyelj, ezt ne áruljad, mert ez gumitalpal van, és nem bocskor, úgy inkább az embert a farkashoz is gyárt 20 000-re drágában. De valahogy akkor hiteles legyen, tehát nem mondja rá azt, hogy bocskor. Az nem az. Hát igen, de ezt már eljutottunk eddig, hogy a mostani sokat szép busó az nem sokat viselet, hanem női viselet. Tehát most ott tartjuk. És nem szabadna azt mondani, hogy sokat lány, hanem egy női viseletbe öltözött szép busó. Tehát most szerintem itt tart a busójárás ezekben az öltözetekben, hogyha jönnek, mert most megint ez az árérték természetesen azt fogja megvenni, aki fiatal és nincs annyi pénze, és nem is ért hozzá, nem is biztos, hogy azért veszi meg, mert kevesebbe kerül, hanem azért, mert ilyet lehet venni most, nem is tudja, hogy a Gyurinál lehet venni eredetit, vagy amit ő készít. Igen, ezt tudom most fölhúzni, jön a busójárás, gyorsan oda megyek, vásárolok egyet, fölhúzom, megvette, nem fogja kidobni. 15 évig hordani fogja, mert ő is hordod. És te minden nap meg évente kétszer húzza föl, vagy háromszor 100 évig bocskor lesz. Ugye volt egy beszélgetésünk idén, vagy jobban mondva tavaly a busógyűlés után, a busóvezetőknek tartott gyűlés után, és mondtam a javaslatokat, hogy lehetne a téglagyárnál új helyszínt, lehetne a Dunai átkelés változtatni, és azt mondta, álljunk meg egy percre. Biztos, hogy nekünk ez a jó? Élvezni kellene úgymond a hagyományt, nem mindig csak a turistáknak megfelelni. És akkor vetettem föl azt az ötletet, hogy mi lenne, hogyha tényleg egyszer ugyanúgy magunknak tartanánk meg ezt az ünnepet, és az utókornak küldjünk egy üzenetet, készüljön egy film. Erről mi a véleményed, hogy mi szerepeljen abba a filmbe? Vagy kell ez a film? Szükség van rá? Jobban mondva, ott igazából meg tudnánk azt is mondani, hogy ez olyan viselet, amit engedünk a filmen megjeleníteni, ez meg olyan, hogy bocs, álljál félre, mert te nem tartozol ez a közösséghez. Mi a véleményed? Azokról a régi filmekről, amik lehettek ugye játszva itt 50-es, 56-os, nem tudom már pontosan a dátumokat, nekem az a véleményem, hogy ez túl van koreografálva. Ez a film miatt lett ilyen, tehát nem ilyen volt a busójárás. Nekünk, ha megkészítünk valamit, akkor ne olyat készítsünk, hogy megint megkoreografálunk valamit, mert hiszen nem azt fogjuk átadni az utókornak, ami volt régen, hanem azt, amit mi gondolunk, és megkoreografálunk, és színpadra rakunk.
az megint egészen más. Lehet készíteni egy ilyen filmet, készítsük egy olyan filmet, hogy elindulnak a Kullótérről a busók, nem a szívus, a busók, jelöljük ki helyszíneket, menjünk be, házoljunk, csináljuk meg azt, mint régen, vonuljunk be a Széchenyi térre, csináljunk egy kört, és mondjuk ez maradjon meg, hogy ez volt a busójárás. És akkor házoltunk, és benne is voltunk, mert most van házolás, hétfőn nem volt, nincs valamilyen szinten, tehát nem odavaló, nem is úgy történik. Most lehet rossz, mindig rosszat mondok, nem mondjuk rosszat, nagyon szép, mert jó sokan vagyunk. Tehát ez, van jó oldala is ennek, én is várom, hogy megint beöltözek, én meg fogom élni megint úgy, ahogy meg kell élni azt a busójárást. Tehát én benn vagyok az állarc mögött, én nem látom kívülről milyen, én akkor látom, amikor Gábor nagyon jó ötletként tavaly föl lett véve, vissza van, és akkor ott van, szembesül vele az, aki állarc nélkül ott áll, szívja, nem vonul, így van fölöltözve, ez nagyon jó, ezt én is javaslom, hogy csináljátok meg, mert így lehet hatni a csoportokra, a csoportvezetőkre, mert máshogy szerintem a szó az ott megígérik, amikor ott vannak az iba, odafigyelünk a csoportunkra, de mondjuk így, hogy lehet, hogy a 70% vagy 80%-a igen, de mindig van pár százalék, aki nem. Kérdése valakinek esetleg? Pekmez, tessék. Köszönöm. Hát először nem akartam szólni, de eszembe jutott ez a busú csoportvezető dolog, hogy a 67, 68, 69-es években először gyerekbusú voltam, aztán utána szerettünk volna bekerülni a nagyobb csoportba. Akkor a Kalkán Matyi bácsi, Kunovszki Jani bácsi, Kési Gyuri bácsi, ők voltak a csoportvezetők, és amikor oda jelentkeztünk, busú ruhába, akkor megnéztek minket, és akkor ők eldöntötték azt, hogy odavalók vagyunk-e vagy sem. Na most 2023-ban, de még mindig beöltözök, nem kellene, tudom. És öreg vagyok, ennyi. Hát az nem látszik az állarcon. De ahogy megyek, azon igen. Jönnek hát oda emberek, hogy valamelyik, nem akarom a települést megnevezni, mert hallottam, hogy jött egy 9 fős busú csoport, becsatlakozhatnak? Mi van? Most ide jön 9 ember, halvány fingja nincs, soha nem élte meg több, mint valószínű, mert kérdezték, hogy mit kellene csinálni. Még jó, hogy maguktól beöltöztek. De... Tehát ezeket meg kellene akadályozni. Tehát a csoportvezetőnek azért valamilyen szinten szelektálni kell. Mert ha hozzátok bemegy valaki a Sokackörbe, akkor azonnal feltűnik, odavaló-e vagy sem. Ezt valahogy ti hosszú távon csináltátok, elintéztétek. Köszönöm. Ez így van. Igen, nagyon sok olyan csoport van, aki már vagy elszármazott Mohácsról, vagy valaki elszármazott, és ottani barátok vannak, és visszatérnek a 2-3 napra. Tényleg valószínű, hogy fogalmuk sincs, hogy miről szól az egész, de nem lehet oda, erről beszéltünk, nem mehettek oda, hogy figyelj, menjél haza. Nem vonulhatsz föl, mert Pesten laksz, vagy nem vonulhatsz föl, mert Pécsen laksz. Ez nem tudom. Nagyon nehéz. Lecska Józsi? Az előbb volt egy olyan elhangzott, hogy hogyan lehetne valahogy felügyeletet csinálni a busuk fölött. Világos oda, egy ilyen gyerek nem menjen oda, mert az 2 pofonnal elzavarják. Amit meg kellene akadályozni, ilyen kisebb darab gyereknek, mint én nekem felállnom, hátra menni, fölírni azoknak a gyerekeknek a nevét. Öcsém, hogy hívnak téged? Nagyon dicsérni kell, mert máskülönben nem mondja meg az adatát. Jövőre fajtikám nem kell bejönnöd semmiféle búcsú felszerelési, mert nem kapsz. Ott vannak a templom mögött, hadd ne mondjam, hogy miket csinálnak ottan szanaszélyek, vagy pedig semmi, egy kiskocsival összeszedni az állarcukat, az minden, mert szanaszét el vannak szórva. Jövőre nem lesz neki semmilyen. Meggondolnám magát a többi társaság azt, hogy oda hátra menjen a templom mögé. Nekem is volt csoportom valamikor a 65-től 74-ig, addig volt csoportom, nekem is. Mi állarcokat nem volt, hogy felemelem, állarcokat körbeálltuk egymást, állarc seremen,
azért, hogy ne ismerjék, hú, ez. Mire észhez kapott, már máson volt az én állarcom, meg cserégettünk állarcokat, ezeket így kellene csinálni. Nem egy állarcra bemegyek, fölemelem a fejem tetejére, cigaretta, meg anyám kutya mindent csinál. Mi az ilyeneknél viccen kívül? Az igaz, hogy nagyot koppant a gyereknek a feje, kereplővel, mert fönt volt a feje tetején az állarc, kereplővel rá lett ütve. Tudta azt, hogy miért kapta. Ennyi, semmi több. Drasztikus módszerek, de bevált akkor jár. Egy pillanatra, és egy név nélkül mondom, szintén a 70-es években volt egy olyan, tehát nem hiszem, hogy volt a művelődési osztálynak akár ilyen, aki leállította a busú felszerelésnek a kiadását, mert a gimnázistáknak kell átadni. A Matyi bácsi volt még akkor, és azoknak kellett átadni a busú ruhákat, mert majd ők megmutatják, hogy mi a busújárás. Mint a gyerekek, amikor az óvodások kézenfogva eljöttek be, tettek egy kört, és utána elvonult mindegyik gimnazista, elment haza. Ez volt a busújárás. És azóta van, hadd mondjam így, hanyatlása, úgy, ahogy te mondtad, Stipa, ez azóta van ez. Ilyeneket, ezeket nem lenne szabad, ilyen, hogy is mondjam, agyoniskolázat, nagyon ronda szó, agyoniskolázat embereket kitölülni, akik majd én megmutatom. Igen, az rendben van, hogy aki megkapja az önkormányzattól a maszkot, meg a felszerelést is, ha nem húzza fel, azt akár tényleg lehet mondani, jövőre nem kapsz, de aki privátban elkészítette magának, az azt csinál vele, amit akar. Igaz. Tehát csak ott lehet, amelyikkel ki vannak, és azért most már eljutottunk oda, hogy szerintem rengeteg saját öltözet van, tehát igazándiból nem leszünk előrébb, hogyha nem tudjuk valahogy máshogy kordában tartani az egészet, mert így ilyen drasztikus nem mehetsz oda, elveszed, hát azt mondja, hogy elloptad. Följelent. Jó, azt tudom, azért mondtam neked, tudom, hogy drasztikus módszer, de valahol ezt kell lenni, amit a templom mögül kizavarni ezeket az embereket. Locsoló autóval oda bemenni, és Köszönjük szépen! Köszönjük! Egy utolsó kérdés valaki? Gergő? Ha lehetne pár szót arról mondani, hogy a Jánkelének mi a funkciója, feladata a busújárásban, esetleg ajánlott, nem ajánlott, jól arra. Hát én szerintem a Jánkele az saját magának kitalálta, hogyha a régi képeket megnéztek, mindenféle szakadt öreg, akár szoknyákat találtak, fölülre raktak, a matlát is, ha megnéztétek, rakott két paprikát, bekente magát korommal, tehát ez mindenki saját ízlése, kócból csinálsz maszkot magadnak, vagy varratsz valami olyat, vagy tollal telerakod az arcodat, lekvár, és a többi. Így hordták a szoknyát fölül, alul is vagy szoknya, vagy nadrág. Ilyenbe öltöztek annak idején. Hát a szerepe régen nagy volt, mert én szerintem régen nem voltak ennyire jól kiképzett állarcok. Én, amit először hordtam, amiben itt voltam a képen, azt amikor az első évben hordtam, az nem volt benne se szivat, semmi, az azt mondták, hogy azt úgy kellett hordani, hogy kinéztem a száján, bundássapkát húztam, úgy tettem fel a fejem, nagyon rossz volt, tehát arra kellett figyelni, hogy ne bűnjenjen le a sapka a fejről, tehát nem lehetett benne semmit majdnem csinálni, csak vonulni tényleg, akkor átalakítottam, tehát olyan rossz, hogy kiképzettek voltak, alig lehetett látni, és a Jánkeláknak akkor az volt a szerepük, hogy picit terelgették a busót, mutatták neki az utat, ha állati erővel volt, jármű volt, akkor a Jánkele az látott, az vezette azt a lovat, szamarat, helyet csinált a busóknak, ez volt a régi szerepük, és rengeteg, és sokan voltak. Tehát volt, annyi Jánkele volt, mint amennyi busó a régi világban, hiszen nem is volt annyi felszerelés, azért akart öltözni mindenki, akkor beöltözött Jánkelának. Röviden ennyi. Viseletekről hoztam még egy pár mintát, ugye nagyon szép kapicai, pont a 41-es videóban is van, tehát vannak minták, amikhez hozzá lehet nyúlni, le lehet koppintani, nagyon szívesen odaadom, le lehet fényképezni, méretet venni,
Itt van például egy régi harisnya. A Busó az régen nem húzott bütykös harisnyát, hanem ilyen színes harisnyája volt. Vagy én láttam még egy olyat, jobban mondva, Bugreg István mutatta meg, hogy gyakorlatilag van egy szőttes, rá van téve úgymond egy ilyen tépőzág, és rá lehet tenni a lábra. Tehát igazából vannak megoldások, amiket lehet használni. Igen, ezeket régen is használták, volt, hogy szőrét rakták oda, a szára volt, meg mindent. Ezt kapszalonynak hívják, ugye? Hát nem volt régen, volt, hogy gumicsizmát húztak, amit találtak ott a szigeti oldalon, és muszáj volt, hogy ne az a gumicsizma látszódjon, akkor fogta és egy darab birkabőrt kifordítva szőrjével, azt rakta ide a lábára, és már nem is látszódott az a csizma, meg semmi is. Tényleg nagyon jó, hogy javulások vannak. Tehát vannak készítők, akik el tudják készíteni ezeket a harisnyákat. Tehát 15 évvel ezelőtt könyörögni kellett, hogy valaki elkészítse. Most már sokkal több készítő van. Tehát tényleg itt látszik egy hatalmas nagy fejlődés a viseletekben. Egy kérdésem lenne még. Vendégbusózások. Arról mi a véleményed? Nincs azzal szerintem semmi gond, mert ha elmegyünk, akkor legalább az a falu nem jön ide. Csak olyat vigyünk, ami autentikus. Tehát én mindig azt mondom, hogy ha nyilatkozunk is, vagy hogyha elmegyünk, akkor úgy is viselkedjünk, mint hogyha itthon lennénk, és éljük meg azt úgy, ne vegyük le ott se az állarcot, csináljuk meg. Ha vonulni kell, vonuljunk, ha kell fent esetleg táncolni egyet, táncoljunk, na odavaló legyen az egész. Szerintem nincs ezzel probléma, vigyük el, és ne jöjjenek ide, mert már nagyon sokan vagyunk. Egy utolsó kérdés, még valaki? Igen, tessék? Be kell mutatkozzam? Ahogy gondolod. Jó, Ezler József vagyok, Kőfaragó. Csak azért, tényleg engedjetek már meg egy kérdést, elmondom, nem ismertek. Én 50 éve faragok maszkot. Egyet elhoztam, gyerekkoromban kezdtem, Kaltán növendék vagyok. Pirosbetűs zsűrizett maszkaim vannak. Ezt csak így elmondtam, jó? Na, egy kérdésem van, egy kijelentésem. Szerintem a buszjárás egy üzlet lett, és ez nem jó. A második kérdésem, ki a buszsó udvar vezetője, vagy igazgatója, nem tudom, milyen titulus? Az Endre a vezetője. És kiárulja a gumitalpú bocskor nevezetű dolgokat. Na hát akkor ezen el kéne gondolkodni, a reformokat akarunk. Jó, köszönöm szépen, ennyit szeretem mondani. Nagyon szépen köszönjük. Tehát valóban úgy gondoljuk, szerintem sokan úgy gondoljuk, hogy reformokra van szükség, és Stipát támogatni kell, mert ő képviseli úgymond a busókat. És szeretném megköszönni ezt a tevékenységét egy kertlővel, forgass sokat. Vagy köszönöm szépen a meghívást. A Bifli busónak felajánlanám, majd nem tudom mikor lesz erre módus lehetőség. Itt vagy lesz ilyen lehetőség még valahol, ahol van valami rajzkiállítás, vagy valami, akkor ott, aki megnyeri ezt a rajzkiállítást, akkor ezt én felajánlom még annak az ifjúnak. Úgy gondolom, hogy ez a 4 előadás, amit megtartottunk, ez nagyon jó volt. Hagyományról beszéltünk, problémákról beszéltünk, de ennek nem szabad, hogy itt vége legyen. Most a következő előadás májusban lesz, Kassai Lajost visszahívtam, és úgy gondolom, Stipa, hogy ismét neked kellene képviselni a mohácsi busókat. És akkor nem sokat hagyott beszélni. Úgyhogy... Jó, de én szerintem jó lesz, tudom, nagy gyűlés a farsang után, csoportvezetőknek, de én szerintem utána kéne egyet tartani, és mindjárt egy értékelést, és mindjárt indulni akkor ezen az úton, mert ki fogunk futni az időből. Meg május, mire valaki már neki áll készítetni, aki akar jövőre.
Most mire gondolsz, a filmkészítésre, viseletek készítésre? Viselet. De szerintem a filmmel is kellene haladnunk, gondolkodni, hogy hol legyen, miként legyen, hogy tudjuk bemutatni azokat a csoportokat, akik csatlakoznak, az ördögkerék, az ágyúról szóljon. Tehát szerintem ezen a vonalon is kellene tovább haladnunk. Igen, azt kell majd meghatároznunk, hogy az mikor legyen megcsinálva. Tehát belenyúlunk a farsangba, vagy egy téli napon toborzunk nézőket, és úgy csináljuk meg, mert azt tisztább kijelölünk helyszíneket, régisokat, házakat, ahol be lehet menni. Szerintem, akkor ezt kellene valahogy előre. Jó, nagyon szépen köszönjük az érdeklődést, hogy ilyen sokan végighallgattátok. Hoztam viseleteket régi gyűjteményből, amiket én vásároltam össze, illetve Cita Katától nagyon sok régi képet kaptam, és többen jelentkeztek, hogy hoztak még képeket, amit nagyon szívesen megmutatnának. Kinn az asztalnál folytatódik a beszélgetés, meg lehet nézni a képeket, viseleteket, a falon a képeket ajánlom mindenki figyelmébe, és készüljünk a pokladéra. Mindenkinek jó ünneplést kívánunk! A szervezők és rendezők nevében még egy praktikus információ, azok a tanulók, akik iskolai kikérőt szeretnének kapni, szintén a túlsó teremben néhány percen belül átérek, és akkor ott nekiállok osztani, és akkor mindenkinek nagyon jó farsangot kívánunk, és találkozunk akkor február 8-ától napon keresztül. Na.